egy kis kajás vlogot hoztam nektek. Egy jó barátunkkal elmentünk Csákvárra a Pablo étterembe, mivel még sosem jártam itt, nagyon kíváncsi voltam, hogy milyen. Minden olasz alapanyagból készül, arról nem is beszélve, hogy kutyabarát hely, úgyhogy nagyon szimpi, és mielőtt teljesen elfogyott volna az előétel, mondtam a fiúknak, hogy forog a kamera, teljesen természetes mosoly, mintha itt se lennék, hát ez többé-kevésbé sikerült, na még egy természetes mosolyt. Köszönjük szépen! Jöhettek a főételek, hát amikor megláttam az adagokat, gyerekek, kihangsúlyoznám, ha jól akarsz lakni, ide el kell jönnöd. Tényleg nagyon finom volt minden, a fiúk azt szépen pucolták befelé, én meg küzdöttem a YouTube-os aszalt paradicsomos sírkémmel, isteni. Én ennyit nem tudok enni. És ha már olasz vonal, természetesen ki kellett próbálnunk a pizzát, és meg is nézhettük, hogy hogyan készül pillanatok alatt. Szerintem neki már csukott szemmel is menne, és mondjátok meg nekem, hogy nem lehet szeretni a pizzát. De mint ahogy említettem, én már borzasztóan tele voltam, de azért nincs az Isten, hogy ezt ne kóstoljam meg, és nagyon finom volt. Összegezném a csákvári Pablo éttermet, szuper kaják, nagyon kedves kiszolgálás, legyen szó egy családi ebédről, egy rendezvényről, vagy 3 párban. Can't believe that it's finally me and you and you and me, just us and your friend Steve. Do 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 Steve.